Én vagyok a kunsági fi, nekem nem parancsol senki, sem a jásság, sem a kunság, sem a karcagi bíróság. Én vagyok a doktor legény, beteg a szeretőm szegény, szedek 100-féle virágot, ha egyszer használ véle háló. Én vagyok az, aki nem jó, kocsma ajtó nyitogató, boros üvegem egető, barna kislány szeretgető, sörös üveg hajtogató, szöge kislány szomorító.